Sziasztok, Sephora és Charlotte Tilbury haul következik. Vettem a szokásos bronzosítómat, púder bronzosító, ez az kedvencem, konkrétan. Már ebből elhasználtam egyet, és amúgy ez nagyon sokáig még jó lett volna. És ezt egyébként egy ilyen 1 évig használtam, és most ilyen. Szóval, de viszont most megyünk valahova, és nem lesz elég ennyi bronzosító, már tudom, szóval vettem egy újat. A Kevi Sephorából, ez a NARS Pot Concealer, erről hallottam egy csomó jó dolgot, például ha így breakoutolsz, akkor nagyon jól elfed pattanásokat, szóval gondoltam, kipróbálom. És még egy ilyen Huda Beauty-s blush palettát, szinte megmutatom nektek, mert egyébként ez nagyon szép színem. Szóval ilyen a csomagolása, és akkor ilyen nagyon szép pink. Utolsó kis szatyorba pedig van a szokásos Pound Cake setting powder, amiből ugyanúgy fogyok, már hol van? Ja, itt van. Alig van már benne. És itt van, de azért még ez a Huda Beauty-s korrektor, mert ebből is van nekem, várjátok, most megkeresem, hogy lássatok, hogy tényleg amúgy ezeket használom. Szóval ebbe is van, csak vettem egyet. Puszi nektek!